Keszthely lakossága fokozatosan öregszik. 2022 évelején 18.563-an éltek a városban, a népesség harmada 60 éven felüli. Az önkormányzat 2023-ban elnyerte az év Zalai Idősbarát önkormányzata díjat. Ezt követően fogalmazódott meg, hogy idősügyi koncepciót alkossanak meg. Az idősügyi koncepció az több részből áll, nem csak egészségügyi problémák megoldásában segítünk, hanem például nagyon fontos az időseknek a nyugállományba vonulások után, ha kikerülnek a munkavilágából, akkor közösségi és társas kapcsolatokat tudjanak itt kialakítani. A februári soros testületi ülés legfontosabb napirendje volt az idősügyi koncepció megtárgyalása. Manninger Jenő polgármester elmondta, kiterjedt, sok embert érintő idősügyi szolgáltatás van Keszthelyen. Szakkörök, klubok működnek, idős otthont üzemeltet az önkormányzat, a rászorulók minden nap kapnak melegételt, és 2019 óta működik az idősek szállító szolgálata. Igény alapján akár orvosi vizsgálatra, vagy most már temetői látogatásra is elszállítják a szépkorúakat. Manninger Jenő szerint ezek a szolgáltatások jól működnek, de mindig fejleszteni kell. Érezzük azt, hogy a tájékoztatáson azért még egy kicsit javítani kell, tehát én azt gondolom, hogy a közeljövőben fokozottabban fogunk arra figyelni, hogy ezt a nagyon sokrétű szolgáltatást, amit a város nyújt, azt minél jobban megismerik az időskorúak. Említettem, természetesen nem csak az önkormányzat végzi ezt a feladatot, az önkormányzat együttműködik azokkal az önkéntes munkán alapuló szervezetekkel, mint például a Máltai Szeretett Szolgálattal, ők elsősorban a fogyatékos embereknek az ellátását intézik, illetve más egyesületekkel és más szervezetekkel is. Az idősügyi koncepció mellett a testület az alaptörvény módosításával kapcsolatosan, azzal egyetértve egy nyilatkozatot is elfogadott. A nyilatkozat egyebek mellett megfogalmazza, hogy a pedofíliával szemben nincs kegyelem. Cucz Zoltán László képviselő javaslatára a Keszthelyi képviselőtestület határozata azzal egészült ki, hogy az önkormányzat visszavonja az általa adott díjat, elismerést, ha az illetővel szemben jogerős ítélet született kiskorú személy sérelme elkövetése ügyében. A testületi ülésen napirenden volt a Fejér György Városi Könyvtár 2023-as évi tevékenységének beszámolója. Manninger Jenő polgármester elismerően szólt a bibliotéka munkájáról.